Üdvözlök mindenkit a csatornámon, én Méreg Attila vagyok. Új nap, új videó, az intro után kezdünk is. Erős vár a mi Istenünk, jó egészséget, Szilárd, üdvözöllek újból a műsorban. Erős vár a mi Istenünk, szervusz Attila, köszönöm a meghívást újra. Amikor mi most beszélünk, év vége van, és remélem holnapra meg tudom vágni ezt az anyagot. Az első kérdésem ezzel kapcsolatos is lenne, hogy te személyesen ezt a 2020-as évet hogyan élted meg? Pár mondatban összefoglalnád a te konklúziódat? Legelőször is azt gondolom, azt kell elmondani, hogy úgy kezdődött, ahogy minden év kezdődik, és az ember ilyenkor azért megpróbál egy kicsit tervezni, a jövőbe nézni, vagy legalábbis a saját életének vagy munkájának az összefüggésében egy kicsit eltervezni, hogy mi lesz. És aztán az derült ki, hogy ezek a tervek, ezek bár szépek, de valószínűleg nem úgy fognak megvalósulni, ahogyan az ember tervezte őket. Azt hiszem, hogy az összefoglalásnál nem mondok újat, hogyha azt mondom, hogy számomra is a Covid és a körülötte kialakult helyzet volt a fő téma ebben az egész évben, és hát az évnek a különböző szakaszaiban különbözőképpen természetesen. Mi evangélikus lelkészek úgy vagyunk ugye, hogy nem csak az egyházi szolgálat az, amiben kiteljesedünk, hanem a családi élet éppen így. Éppen ezért azt gondolom, hogy mind a két területen meg lehetett tapasztalni azt, hogy mit jelent ez az időszak, mit jelent az, hogy akár a gyerekeknek, akár pedig az egyházi szolgálatnak az összefüggésében milyen kihívásokkal szembesülünk. Ez nyilvánvalóan sokféle volt. Ami talán ebben az összefüggésben érdekes, az valóban az, ahogyan az egyházi élet alakult ebben az időszakban. Ugye a sok szünettel, a sok lockdownnal, ahogy ugye mondják, hogy kezdtük el használni ezt a kifejezést. Számunkra is váratlan helyzeteket teremtett sokszor, és váratlan helyzeteket teremtett természetesen a személyes életekben is, és hát erre próbál az ember reagálni egyházilag is, a szertartások, istentiszteletek összefüggésében, vagy a gyülekezeti élet összefüggésében általában, meg természetesen a magánélet területén is. És ha nézzük ezt az évet, te mit tanultál magadról és az egyház közösségedről, erről a közösség, a pici közösségről, és ha nézzük nagyobban, akár társadalmi szinten, akár Európa szinten, hogy neked milyen tanulságai voltak, miket tudunk magunkkal vinni ebből a következő évre? A legfontosabb azt gondolom az lenne, amit én az egyházi összefüggésekben tanultam meg, hogy az a közösség, amiben konkrétan találkozunk, akár istentiszteleten, akár más gyülekezeti alkalmakon, az tulajdonképpen csak egy leképeződése annak a közösségnek, ami létezik mindentől függetlenül is. Azt jelenti, hogy a kapcsolatok az emberek között ebben az időszakban, vagy ezeknek a minősége ebben az időszakban mutatkozik meg leginkább. Illetve talán azt fontos elmondani, hogy akikkel az ember kapcsolatban van, ugye a hétköznapokban, és találkozik, és újra összegyűlik mondjuk egy közösségi alkalom keretében, azok az emberek és azok a kapcsolatok akkor is megvannak, hogyha a fizikai kapcsolat ilyen értelemben nem jöhet létre. Számomra egy nagy tanulság volt egyrészt ez, hogy ahogy ugye közhelyesen mondani szokták, hogy hát a jó barát a bajban ismerszik meg, de azt gondolom a jó közösség is a nehézségek közepette ismerszik meg, és azt gondolom, hogy egy nagyon jó harmóniát sikerült nekünk például itt Bécsben kialakítanunk a közösségeinkben, nyilván ezeknek a hiányoknak valamiféle kompenzálásaként, és hogy megtaláljuk azokat az utakat és módokat, ahogyan ennek ellenére is találkozhatnak az emberek, és ennek ellenére is a kapcsolattartásnak vannak lehetőségek. Így volt lehetőségünk továbbra is bizonyos körülmények között istentiszteleteket tartani, személyes kapcsolatokat ápolni. Ami számomra egy nagy tanulság volt, hogy a digitális, nem mondom, hogy átállás, mert hát átállni nem is akarunk igazán, hanem a digitális lehetőségeknek a kihasználása vagy fejlesztése az nagyon nagy léptékben haladt előre ebben az időszakban. Mondjuk online istentiszteletek, zoomos bibliaórák vagy konferenciák és hasonlók összefüggésében. Ami a nagy közösségben ilyen értelemben megjelenik, az azt gondolom a családokban is megjelent, és az ember elkezdett a szülőkkel ilyen digitális módon kapcsolatot teremteni, beszélgetéseket kezdeményezni, és ez nem azt mondom, hogy pótoltam, mert hát nem pótolhat ez mindent, de azt gondolom, hogy áthidalt bizonyos nehézségeket. Most, hogy január 1-je jön, új év, az élet megy tovább, körülbelül ugyanúgy, nagy változást reméljük a vakcina hozhat majd. Te, mint egyházi vezető, a közösségedben
Hogy tudod a lelket tartani az emberekben? Mert nagyon sokféle élettörténetet látsz, nagyon sokféle sorsot, hogy hogyan próbálod az erőt az emberekben tartani ebben a nehéz évben, meg a jövő év is tartogat majd kihívásokat. Egészen biztos, hogy így lesz, és hát így is volt, és itt elsősorban azt gondolom azokat a tapasztalatokat érdemes felidézni, vagy összegyűjteni, amelyekről hallottunk, és amelyek nyilvánvalóak, tehát hogy rengeteg embert hát érintett ez a dolog egzisztenciálisan is, tehát állások vesztek el, elbocsátások voltak, sok családnak az egzisztenciája is veszélybe került, és azt gondolom, hogy az a kérdés merült fel ennek összefüggésében, hogy mi az, ami engem, mint embert meghatároz, vagy mi az, ami engem, mint családfenntartót, vagy embert általában meghatároz. És hát sajnos tényleg úgy van ebbe a kísértésbe az ember, olykor-olykor elesik, hogy azáltal határozza meg magát, ami a külső visszajelzés. Tehát, hogy vagyok alkalmazva, hogy fizetnek meg, mit gondol a főnök rólam, milyen egzisztenciális lehetőségeket sikerült kiharcolnom az évek alatt, és így tovább, és így tovább. És pont egy ilyen helyzetben mutatkozik meg azt gondolom az, hogy valójában az ember meghatározottsága az egész más forrásból fakad. Legalábbis jó, ha tudjuk, hogy a méltóságunk, hogy a teremtettségből fakadó létünk, az független ezektől a külső körülményektől. És azt gondolom, hogy pont a hit, ami lényegében ugye bizalomként határozódik meg, és számunkra talán így is fordítható, hogy ez egy bizalom, hogy függetlenül a külső körülményektől az Úristen az embert megtartja a nehézségekben is, vagy éppen a nehézségekben mutatkozik meg az Istennek az az ereje, amelyik megtartja az embert, és amely egy olyan tartást ad egyébként, ami talán ezeket a külső nehézségeket is sokkal eredményesebben győzi le, mint az elkeseredés, mint a reménynek az elvesztése, amit sajnos sok tekintetben tapasztalunk is. Tekintek én magam a következő évre is, hogy elkezdődik ez a január, mint következő év, és akkor azt hisszük, hogy ettől majd valami gyökeresen más lesz. Nem gondolom, hogy gyökeresen más lenne, hanem továbbra is szükségünk lesz arra a bizalomra, arra az összetartásra, arra, hogy így mondjam, szeretetre, amellyel mi keresztény emberek igyekszünk másokhoz fordulni. És ebben az összefüggésben nagyon érdekes számomra az, hogy nálunk mindig van egy ilyen éves vezérige a Bibliából, egy kiválasztott szakasz, minden évnek van egy ilyen központi gondolata. A jövő évnek ez a bizonyos központi gondolata, hadd osszam meg ezt Jézus hegyi beszédéből. Legyetek irgalmasok, amint mennyei atyátok is irgalmas. Így szól ez a mondat Jézus hegyi beszédéből. És számomra elsősorban most azt az üzenetet hordozza a jövő évre, hogy itt tulajdonképpen nem is a magunk körül forgásra kapunk egyfajta megbizatást, hanem hogy legyetek irgalmasok, és tekintsetek a másik emberekre, tekintsetek arra a helyzetre, amelybe mások kerültek, és amelyben talán nekik van szükségük arra, hogy mi ott legyünk a számukra. Pont ebben a nehéz időszakban nagyon sokat lendített az emberi kapcsolatok, a megmaradó emberi kapcsolatok rajtunk, hogy a nehézségek ellenére is tudtunk esetleg másokra figyelni, másoknak adni valamit, másokban a reményt egy kicsit erősíteni, és én azt gondolom, hogy ennek nincs alternatívája a jövő évben sem, vagy talán ez az az út, amely átsegít bennünket azon a sok nehézségen, amivel esetleg találkozunk, és ad annyi örömöt, ami talán elég ahhoz, hogy egy boldog életet éljünk olyan értelemben, hogy ez a boldogság, ez egyfajta megelégedettséget jelenthet, vagy egy olyan helyzetet, amely nem hagyja, hogy elkeseredjünk. Ez a legyetek irgalmasok, mert mennyei atyátok is irgalmas, és azonnal mutat persze abba az irányba, ami számunkra fontos, hogy az igazi erő az fölülről jön, az Istentől jön, az ő támogatása, és a benne való bizalom útján juthat el hozzánk, és hasznosíthatjuk ebben a földi életben is. Nagyon tetszik ez a gondolat, hogy tényleg összefogni és egységben, akár kicsi szinten, családi szinten, akár egy közösség, egyházközösség, akár társadalmi szinten. De itt 2020-ban azért vannak társadalmi feszültségek, egymásnak feszülések. Hogy te személyesen hogyan élted meg, vagy milyen gondolatokba, milyen kapaszkodókat találtál az egyházközösségnek, miket tudtál kapaszkodóként mondani, milyen gondolatokat tudtál átadni, hogy tényleg az egység, meg az egy irány, meg az egy cél az lebegjen az emberek szeme előtt. Számomra ebben az összefüggésben két gondolat nagyon fontos. Az egyik az talán furcsa hangozhat, az, hogy mi evangélikusok azért nagyon hangsúlyozzuk azt, hogy mindenkinek a saját meggyőződése az, ami meghatározó kell legyen az ő saját életére vonatkozóan.
ennek van egy háttere persze, fontos azt kijelenteni, hogy ez a meggyőződés ez nem a semmiből jön, hanem ez az Isten igéje által létrehozott meggyőződés az ember lelki ismeretében. Ebből azonban valóban következik számomra az is, hogy tisztelni lehet és szabad a másoknak a meggyőződését, akár még egy ilyen vírushelyzet összefüggésében is. Tehát tiszteli ezt az ember, és még akkor is, hogyha ellenvéleményekkel találkozik, én azt gondolom, hogy nem kell minden áron meggyőzni a másikat a saját igazunkról, vagy veszekedést provokálni. Annál is inkább, mert nagyon sok ember valóban nehéz mentális helyzetben is van. Ugye azt a történetet szoktam elmesélni, ami a saját tapasztalatom volt, egy nagyon érdekes feliratú maszkom van, amit rendeltem most nem olyan régen, mert egyszerűen viccesnek találtam, még egy kicsit morbid is, a bécsi temetkezési vállalat adta ki ezt, és az a szöveg rajta, hogy a korona tagadása munkahelyeket ment meg, hát nyilvánvalóan a temetkezési vállalatnál. Lehet azt mondani, hogy ez vicces. Másrészt azonban egy kicsit azt gondolom, hogy provokatív is, a metrón egyszer valóban abban a helyzetbe kerültem, hogy valaki így odajött hozzám, és elkezdte mondani a magáét arról, hogy hát ez nincs is, ez a vírus, meg hát ki se lehet mutatni, meg nincs is semmiféle válság, meg semmi ilyesmi. És hát én nem éreztem persze úgy, hogy itt nekem most minden áron vitatkoznom kell, nem is nagyon hagyott persze az illető. Másrészt azonban azt gondolom, hogy van egyfajta felelőssége is mindenkinek, és a kereszténységnek, a hitbeli összefüggésekben gondolkodó közösségeknek szintén, hogy tudnélik, a maga szakterületét érdemes mindenkinek meghagyni is. Tehát ez a bizalom, ez az Istenben való bizalomon túl, azt gondolom, hogy egyfajta rendszerbe, ami a teremtett világban létrejött, való bizalmat is jelenti. Ilyen értelemben én fontosnak tartom azt hangsúlyozni, hogyha mindenki a maga küldetését elvégzi, és a maga üzenetét elmondja az embereknek, akkor valahogyan létrejön egy olyan egység, amely jó irányba viszi a világot. Ilyen értelemben én szeretném meghagyni a tudósoknak, a hozzáértőknek a lehetőséget arra, hogy ők maguk is érvényesüljenek a maguk területén, illetve próbálok, és a hitemből fakadóan tudok is abban hinni, hogy Luther beszélt az Isten kettős kormányzásáról annak idején, a 16. században, hogy a társadalmi vezetők, a politikai vezetők épp úgy az Isten előtt felelősek a tevékenységükért, mint ahogy a lelki vezetők az Isten előtt felelősek az ő tevékenységükért, és ilyen értelemben én azt is hiszem, hogy állami vezetést is tud az a jó szándék, az a jót akarás vezetni, amely végül jó eredményhez vezet, és ha meghagyjuk mindenkinek azt a lehetőséget, amely az ő szakmájához, vagy az ő megbízatásához kötődik, akkor én azt gondolom, hogy a társadalom is előbbre juthat, és erre a nagyon nehéz krízisre is lesz egy olyan megoldás, amely végül mindenkinek elhozza majd azt a szabadságot, amire mindannyian nagyon áhítozunk most ebben az időszakban. Ahogy említetted, a tájékozódás, meg szakemberek, tudósok, hogy ebben a témakörben, ebben a kérdéskörben a közösségnek, vagy akár te személyesen, hogy gondolkodol, vagy honnan tájékozódom, mit mondasz, hogy tényleg az emberek hiteles információkat szerezzek meg, hogy biztos információik legyenek, hogy egy ilyen témakörben, egy ilyen kérdéskörben mit szoktál javasolni a híveidnek, ismerőseidnek? Először is azt szoktam talán elmondani, hogy én magam sem vagyok szakember mondjuk járványügyi kérdésekben, és ezt bátran vállalni is szeretném, és az előző gondolathoz kapcsolódóan én továbbra is azt hangsúlyozom, hogy mindenki, hát, hogy ilyen csúnyán fogalmazzak, maradjon a kaptafájánál. Ugyanakkor természetesen azt is látom, hogy a közösségi médiában milyen vélemények fogalmazódnak meg, és nagyon meg lehet találni egy véleményt, majd annak az ellenkezőjét és számtalan más variációját. És úgy gondolom, hogy ha az ember ezen a szinten marad a tájékozódás összefüggésében, akkor ebből nincs kiút. Tehát itt nem lehet megoldást találni, vagy meggyőződést kialakítani. Mindig is azt mondom, hogy ahogy nálunk ugye van egy ilyen evangélikus alapelv, hogy sola scriptura, hogy egyedül a Szentírás, és hogy minden korban az egyedüli forrása a Szentírás, mert az a hiteles, és abból következik minden, ahogyan mi az életünket alakítjuk, vagy ahogyan a tanításunkat kialakítjuk. Úgy azt gondolom, hogy a társadalmi életben is vannak ezek a
az eredeti források, hogy úgy mondjam, ezek a hivatalos források, és azt gondolom, hogy a felelős ember az inkább ezeken kell, hogy tájékozódjon, még akkor is, ha vannak esetleg kétségei, de ott egészen biztosan tudja azt az ember, hogy ez hivatalos forrásból jön, hogy az ott megfogalmazott vélemények bizonyára olyan emberektől származnak, akik ezzel mondjuk magasabb szinten foglalkoznak, mint mi. Ez éppen olyan, mint a könyvírás, hogyha egy szakterületről valaki ír egy könyvet, akkor az biztos, hogy ő azzal ott foglalkozott. Még akkor is, ha nem kell mindennel esetleg egyetérteni 100%-ig, de az egy komoly tartalmat jelent. És ugyanígy javaslom én is, meg hát én is igyekszem így tenni, személyesen is természetesen, hogy olyan forrásokon tájékozódjunk, amely az eredetihez a legközelebb van, vagy amely a hivataloshoz a legközelebb van. Ne üljünk fel mindenféle ilyen-olyan híreknek és véleményeknek, amelyek, lássuk be azért sokszor, még akkor is, ha népszerűtlen ezt kimondani, sokszor nagyon-nagyon légből kapottak, és a személyes érzelmektől nagyon áthatottak. Nyilván ennek is megvan a helye, csak nem a hivatalos tájékoztatásban vagy tájékozódásban. És ennek azt gondolom, hogy mindenképpen van egy olyan hozadéka is az egész közösség életre vonatkozóan, hogy egy olyan nagyobb békességet tudna teremteni, mint ezek a viták, meg ezek a parttalan véleménynyilvánítások, amelyek nem hiszem, hogy célra vezetőek ebben a helyzetben, mert elbizonytalanítanak, és azt gondolom a legrosszabb, ami most történhet, hogy elbizonytalanított emberek szaladgálnak össze-vissza, és elvesztik azt az orientációt, aminélkül nem is nagyon lehet életet, rendes életet élni ebben a világban. Ahogyan elmondtam azt, hogy számunkra a Szentírás egy ilyen alapot jelent, eszembe jutott az a történet, az egyik kedvencem a Bibliából, az apostolok cselekedeteiről írott könyvben, az etióp kincstárnok megtérése című történet, amelyben Fülöp apostol oda küldetik tulajdonképpen ehhez az emberhez, és ő a Szentírást olvassa, és az apostol ezzel a mondattal kezd, hogy érted is, amit olvasol? És mire a kincstárnok azt mondja, hogy hát hogyan érteném, ha valaki el nem magyarázza. Az Úr angyala így szólt Fülöphöz. Kelj útra, és menj délre, a Jeruzsálemből Gázába vezető elhagyott útra. Fölkerekedett hát, és elment oda. Egy etiópiai férfi, az etiópiai királynénak magasrangú udvari tisztje és főkincstárosa épp Jeruzsálemben járt imádkozni. Visszatérőben kocsiján ülve Ézsaiás prófétát olvasta. A lélek indítást adott Fülöpnek. Menj, és szegődj a kocsi mellé! Fülöp oda sietett, és meghallotta, hogy Ézsaiás prófétát olvassa. Megkérdezte. Érted, amit olvasol? Hogyan érthetném, ha nincs, aki megmagyarázza nekem? Aztán arra kérte Fülöpöt, hogy szálljon fel, és üljön mellé. Az írásnak ezt a helyét olvasta. Mint a juhot, úgy vitték leölni, ahogy a bárány sem ad hangot nyírója előtt, ő sem nyitotta szóra az ajkát. Megaláztatásban vétetett el róla az ítélet. Az udvari tiszt megkérdezte Fülöpöt. Mondd, kiről mondja ezt a próféta? Magáról, vagy valaki másról? Fülöp elkezdte a magyarázatot, és az írásból kiindulva hirdette neki Jézust. Amint tovább haladtak az úton, egy tóhoz értek. Az udvari tiszt megszólalt. Nézd, itt a víz! Mi akadály van hát, hogy megkeresztelkedjem? Ezzel megállította a kocsit, aztán mindketten, Fülöp is, az udvari tiszt is bementek a vízbe, és Fülöp megkeresztelte. Amikor kijöttek a vízből, az Úr lelke elragadta Fülöpöt, az udvari tiszt nem is látta többé, de azért boldogan folytatta útját. És úgy gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó kiindulási alap, azt gondolom a különböző forrásoknak az értelmezésének összefüggésében, hogy azért az mégiscsak egy apostol volt, aki ott vette a bátorságot, és nekiállt egy szentírási szöveget értelmezni. Azt se akarom eltitkolni, hogy nem is eredménytelenül, hiszen egy keresztség és egy boldog élet lett a következménye ennek az embernek az életében. Tehát a hiteles források, hiteles értelmezése az azt gondolom, hogy egy nagyon alapvető és nagyon gyümölcsöző eredményt hozó az embernek az életében. Én ezt tanácsolom mindenkinek a világi források értelmezésének összefüggésében is. Szilárd, ez egy remek és
valóban aktuális gondolat Fülöp apostolnak a története, és ez nagyon jó záró gondolat, és köszönöm szépen, hogy szerepeltél ebben a műsorban, és elmondtad a tapasztalataidat és a véleményedet, és jó egészséget, tényleg az a legfontosabb, egészség, békesség, ezt kívánom neked, a közösségnek, minden nézőknek, köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok, és vigyázz magadra, köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm én is a lehetőséget, és én is mindenkinek kívánok Isten áldotta 2021-es évet, és biztonságot, boldogságot és szeretetet a közösségekben és a családban is. Köszönöm szépen, Attila. Szervusz! Szia! Ha tetszett a műsor, dobjatok egy lájkot, ha még nem tettétek meg, iratkozzatok fel a csatornára, és találkozzunk holnap is. Sziasztok!